Hát, mit tegyünk? Gondoltuk, elénekeljük azt a dalt, amit ma még nem játszottunk, ám de játszhatunk is. Kívánságotokra. Az első dal a tervezett 15 ráadásból. Nagyon helyes. Vicceltem. Nagyon komoly vicc volt. Ja, nem is így van. Neked igen, de nekem nem. Illetve neked nem, de nekem igen. De jó csinálod. Ja, ez is kell. Akkor ez a tévéműsor. Az a lényeg, hogy a show dinamikus maradjon. Ezért adtuk neki ezt a címet, hogy dinamikus. Nem ciki, hogy szól a telefonon. Nem, egyáltalán. Nyugodtan vedd föl, beszélj nyugodtan az ismerősöddel. Lehet, hogy a rokonod lesz, vedd föl. Nem baj, üzenem neki, hogy szia. Szólj, ha befejezted, akkor addig nem. Na, tehát az a helyzet, hogy nosztalgia dal következik, mert hogy hiányzik a műsor, a tévéműsorok palettájáról az a fantasztikus ópusz, ami mély lenyomatot hagyott a lelkünkben, és amióta eltűnt ez a tévé képernyőjéről, minden nap sírunk. Mint minden rendes állampolgár, magam is dolgozom. A cégem rendes, jól kijövök, panaszra nincs okom. De alig telt le a munkaidőm, már máson jár az eszem. És égek a vágytól, hogy kedvenc filmem megint megnézem. És agresszív hajlamú, de a Bobby az szép és intelligens és megnyerő modorú. Szahant a nyakában ékszerüzlet, mikor a bálba megy. A látvány mindig úgy lenyűgöz, hogy sírok és nevetek. A Cliff már megint 10 milliót vesztett egy üzleten, de a család mindig összetart, így megoldódik minden. Mert 10 millió ide vagy oda, úgy szólván mindegy. Ha nem is így volna, akkor is így van, este a tévében. Az, hogy mennyire szeretik egymást, az tényleg megható. Ezt többször is elmondják egymásnak, abból látható. S ha a negatív szereplő úgy ítéli, hogy a pozitív fölösleges, hiába próbálja megölni őt, mert úgyis feltámad. Történhet bármi a világban, engem nem érdekel, mert érdeklődésem fordultik el a Juhing felülrel. Történhet bármi a világban, engem nem érdekel, mert érdeklődésem fordultik el a Juhing felülrel. Történhet bármi a világban, engem nem érdekel, mert érdeklődésem fordultik el a Juhing felülrel. Történhet bármi a világban, engem nem érdekel, mert érdeklődésem fordultik el a Juhing felülrel. Történhet bármi a világban, engem nem érdekel, mert érdeklődésem fordultik el a Juhing felülrel. Történhet bármi a világban, engem nem érdekel, mert hallgatok ezzel, akármi nekem történik a világban, nem történhet a világban, hogy nem szólhat széles korban, is lehet alapban. Mindegy, és akkor, ja, mert nem, de... Ez volt a Dallas! -1 verset.